Ez a múltkori Antechnikához képest ez fontos. JBL alatt sokkal szépen szóltak. De egyébként meg azt kell csinálni, hogy veszel egy Arduino-t. Arduino. Hát ilyen kisebb nyáklap, ami tulajdonképpen rajta szükséges ahhoz, hogy USB-n keresztül írhass PC-be bizonyos programokat, és kurva jó LED vezérléseket lehet vele csinálni. Simán meg tudod vele csinálni a ledes kijelzőt a számokhoz. Aha. Hallod? Pontos idő, az egy ilyen régi cég. Kértünk tőle árát, hogy minimum 25 centi legyen, külkérjük, hogy közvetlen napsütésbe látom. Igen. 25 centis, 3 ez. Igen. És hogy USB-ben egész versen. Aha. Szerinted az így önköltségre mennyibe kerül? Nem tudom. Ja, hogy mennyi, jó, de így hogy mi kb. Mennyiből? Hát az Arduino az kb. Egy jobb típusnak 14 000, a ledek mondjuk 3000 forint. 25 éves